Sziasztok, Cséfalva István vagyok, az Xperiket Kft. Tulajdonosa, ügyvezetője, fejlesztője. Az elmúlt 18 évben a Solid Edge-nek a terméktámogató mérnöke voltam, és 2 évvel ezelőtt önállósodtam azért, hogy a CAD szoftverhez, a Solid Edge-hez bővítményeket és hasznos kiegészítéseket írjak. Kollégáimmal, akikkel összeálltunk, most már nem csak a Solid Edge-el, hanem SolidWorks-el is foglalkozunk, így jelen pillanatban mind a két szoftverhez tudunk már hatékonyság növelő bővítményeket írni, amiket most már élőben is használnak a cégek, és ezeket nagyon jól hatékonyan tudják használni. Amit nem fogok csinálni, senkit nem fogok rábeszélni arra, hogy melyik CAD szoftvert használja. Tiszteletbe tartom a döntéseteket, de hogyha ez a döntés megvan, és kiválasztottátok a kedvenc szoftvereteket, akkor arra én tudok olyan munkafolyamatokat, fejlesztéseket javasolni, amivel még hatékonyabban tudtok dolgozni. Amit viszont csinálni fogunk az elkövetkező hónapokban, rendszeresen jelentkezünk egy 1 perces videóval szerdánként 1 órakor az Xperiket Kft. Csatornáin. Itt tudtok velünk találkozni, kérdéseket föltenni és információkat szerezni arról, hogy minél hatékonyabban tudjatok dolgozni a kiválasztott CAD szoftverrel. Jövő héten a digitális rajztárral fogunk foglalkozni. Ha érdekel, nézzétek meg, gyertek, jövő héten találkozunk. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!